Délután 3 óra van, tikkasztó hőség, de egy borzalmas horgászaton vagyok túl. A hazai ponty és amúrhorgászat főként a fenekező horgászatról és a féderezésről szól. Pedig vannak olyan helyzetek, mint például ez is, amikor a hal elemelkedik a fenéktől egészen a felső vízrétegekig. Ilyenkor aztán lesetjük a féderspiccét az ernyő alól, az nem fog megmozdulni. Ekkor egy különleges horgászmódszert kell elővennünk, ami nem más, mint a vízfelszíni pontyozás. Azért jöttem ma reggel ide, erre a mély kavicsbányatóra, hogy bemutassam önöknek, mennyire hatékonyan lehet használni ezt a technikát az ilyen egyébként horgászati szempontból értéktelen holt időszakokban is. Ennek a módszernek a lényege, hogy a csalit és az etetőanyagot ott kell felkínálnunk, ahol a halak tartózkodnak. Jelen esetben ez a vízoszlop felső rétege. Abban gondolom mindenki egyetért, hogy a ponty horgászatának leghatékonyabb eszköze az, amikor az etetőkosártól mindössze néhány centire található a horog, amelyet így a hal könnyen megtalál és könnyen fel tud szippantani. Ezt a metódust hivatott vízfelszíni horgászathoz adaptálni a Top Mix Method Waggler. Ez nem más, mint egy bivajerős úszótestbe épített etetőkosár. Ez az úszó olyan nagy teherbírású, hogy még a megtöltött kosár sem meríti be teljesen, de ne szaladjunk ennyire előre, lássuk, hogy indult a reggel. Ott úszik a víz tetején az amúr. Mindenfelé halmozgások tarkítják a víz tetejét, egyértelmű, hogy hol kell keresni őket. Tökéletes. Megtaláltam a megfelelőnek vélt helyszínt a vízfelszíni horgászathoz, ugyanis több amúr és ponty ugrást láttam itt a környéken. Nem kizárt, hogy horogra is tudom őket csalni. Az első lépés, hogy alapozó etetést juttatok be a vízbe. Most gondolom sokan felhördültek, hogy hogyan lehet alapozni, amikor a vízközti horgászatról van szó. Nagyon egyszerű. Olyan etetőanyagot fog bejuttatni a vízbe, ami annyira látványos felhőt képez, hogy felfigyelnek rá a környéken cirkáló halak, és remélhetőleg táplálkozásra fogja őket ez ingerelni. Első lépésként a Method Waggler kosarába tömök egy kis etetőanyagot. Mégpedig azért ebbe, mert szeretném kipróbálni, hogy meddig tudok eldobni ezzel az úszóval. Kinézek egy támpontot a túloldalon, aztán útjára indítom ezt a rakétát. Ahol vizet ért, ott kiklipszelem, és ki is tekerem. Erre azért volt szükség, mert a továbbiakban egy csepp alakú kosárral szeretnék etetni, nem pedig ezzel az úszóval, hiszen azzal kicsit pontosabban lehet dobni. De fölöslegesen dobnék én azzal pontosan bentebb, ha utána nem tudom meghorgászni ezzel az úszóval. Jöhet fel akkor Rakit Féder, és ezzel dobok egy 5-öt, annyi elég is lesz. A lényeg, hogy nagyon lazán megtömött kosárral kell ezt végezni, hogy a víz tetején kicsapódjon az összes etetőanyag. Az etetés ritmusa itt nagyon gyors, becsapódás után egy határozott rántás, és már lehet is kitekerni a
végszereléket. Be is fejeztem az etetést. Ami érdekes, hogy mikor az utolsó kosár becsobbant, már fordult rajta a hal. Nagyon fontos, hogy az első éles dobás után kiakasszuk a klipszből a zsinort, hiszen nagyon lendületesek a várható kapások. Képtelenség lenne egyszerűen lereagálni azt, hogy ne tépjen meg minket. Így a továbbiakban már csak a szemünkre hagyatkozhatunk a pontosság terén. Aha, valami nekiúszott. Megvan az első hal. Nagyon szépen elhúzta az úszót. Úgy érzem, hogy nem lesz egy kapitális példány, de teljesen mindegy, mert ebbe a melegbe minden hal öröm. Egy kis amúr. Na gyere, komám! Megvan a nap első hala. Ez a helyes kis amúr. Ő is a víztetőn portyázott. Egy időre most le lett tartóztatva. Lám még maradt némi etetőanyag a kosárban. Ez azért van, mert kicsit erősebben nyomom meg a gombócot. Így folyamatosan egy olyan 4-5 percig oldódik ki a kosárból az anyag. Folyamatosan hullik rá a csalira. Ezzel is kapást ringerelve a halakat. Már neki is úszott valami. El is vitte. Az etetés után nem kell sokat várni az első halra. Ott képbe került a végszerelék. Lássuk, miből is áll ez, hiszen ez ennek a módszernek igazából a legsarkalatosabb pontja. Az úszót ugye már az előbb megmutattam.
A főzsinóron ezt egy gyöngyös csúszókapocsban rögzítem, amelyet fölülről egy gumistopper fog meg, alulról pedig egy Corum Quick Change, amelyben a horogelőkét akasztom. Ennek a gyorskapocsnak a lényege, hogy menet közben tudom variálni az előkehozt. Ez ugye azért fontos, mert ha halak esetleg lejjebb mennek, vagy még föntebb jönnek, akkor tudok alkalmazkodni hozzájuk. Kezdésnek egy olyan 12-15 centis előkét javaslok. Én 18-as méretűt kötöttem most föl. Erre került fel egy szakál nélküli Guru Pellet Waggler horog 12-es méretben, és mellé egy 7 mm-es csalitüske. A csalitüske lényege, hogy borzasztó gyors csalizást tesz lehetővé, másrészt pedig lesúlyozza azt a pillekönnyű csalit, amivel horkáztam. Nagyon lendületes volt ez a kapás is. Ezért szeretem ezt a technikát, mert hihetetlen látványos. Talán jobb hal lesz már. Sőt, biztos. Érdemes puhább botot választani ez a módszerhez, hiszen a bevágás pillanatában olyan lendülettel megy a hal, hogy egy durungabb, keményebb mezsbotnál sajnos elkerülhetetlen lenne az előkeszakadás. Megmerítem, mielőtt itt a nagy sziklák közébe menekül. Szép kis ponty. Nem akar kijönni a vízből, érzi, hogy nagyon meleg van itt kint. Gyönyörű, szép kis tőponty. Alig, hanem az ő aranysárgás uszonyát láttam ott fordulni az előbb. Nem bírt ellenállni a bólinak. Ha már a végszereléket részletesen bemutattam, ideje néhány szót szólnom arról a botorsó párosításról, amivel az egész napot végighorgáztam. A bot nem más, mint egy Whisper Power Carp Mesh bot, 360 cm-es hozban. Ez egy rugalmas, viszonylag erős pontyos bot. Az orsó az általam eddig használt leggyorsabb orsó, a Nevis RTEC 5000, amellyel pillanatok alatt ki lehet csévélni a végszereléket a horgászhelyről, és nem mellékesen nagyon finom, precíz fékrendszerrel rendelkezik, ami ennél a technikánál különösen jól jön, hiszen a kapások nagyon hevesek. Az orsó dobjára 20-as pelletline-t tekertem, ami harmonizál a 18-as előkével, ráadásul elég erős ahhoz, hogy az egész napos dobálást bírja. Hiszen nem került felkötésre dobóelőke, mert ennél a módszernél nem használom. És már ott is van. Aha, ennyi. Kicsit felgyorsultak az események, mióta változtattam a csali felkínáláson. Ugyanis nagyon sok olyan kapásom volt, ami annyi volt, hogy meglökte a hal az úszót, azonnal tovább úszott. Tehát valamilyen nem ette meg a csalit. Arra gondoltam, hogy talán gyanús lehet neki az a gömb alakú boili, úgyhogy tettem rá pontypasztát. Méghozzá fekete tintahalasból. Azóta, ahogy beér a szerelék a vízbe, azonnal megeszi a ponty. Méghozzá egy gyönyörű koi ponty. De csodálatosan szép. Gyönyörű szép koi ponty.
Hát ezért megéri itt kint izzadni a napon. Ami érdekes, hogy mennyire bátran ette meg a csalit, azt a jó akadás bizonyítja. Ez a pasztás gombóc, ez nem keltett benne gyanakvást. Gyönyörű hal. Szóba került már a végszerelék, a felszerelés, de még nem esett szó arról, hogy milyen etetőanyaggal érdemes ezt a technikát űzni. Pedig állítom, hogy ez a legfontosabb része ennek az egész módszernek. A foton és az orson kifejezetten jól látszódik, hogy egy élénk zöld etetőanyagot használtam ma, ami nem más, mint a Haldorado Fluo Energy Zöld Afrika. Azért választottam ezt a keveréket, mert szemcsézete nagyon apró, viszonylag könnyű a fajsúlya, és ami a legfontosabb, hihetetlen nagy felhőt képez a vízben. Ez a vízfelszíni pontyozásnak a lelke. Hiszen az etetésnek itt annyi jelentősége van, hogy valamivel kapásra ingereljük az amúgy is ott tartózkodó halakat. És erre ez az etetőanyag a legjobb. Hatásfokát tovább növelhetjük, ha adunk hozzá Fluo Flavor aromát, ugyanebben az ízesítésben. Ez a felhősítő képességét tovább növeli. És kellős közepére dobtam. Meg is akadt. Hihetetlen, ahogy szinte rávetik magukat a becsapódó gombócra. Nagyon mozgalmas horgászat ez így. És ami a legjobb, hogy abban az időszakban, amit eddig értéktelen horgásznapoknak tekintettünk, hiszen ebben a melegben, fenéken egyszerűen nem táplálkozik a hal. Látszik, hiszen sok napjegyes van a vízen. Ülnek az ernyő alatt. Hát neki legalább nincs melegük. Szakál nélküli horog. Nem okoz nagy sebet, ahogy elnézem, a többi horgász sajnos igen. Szép kis potyka. Ennyi komán. Hagyott itt egy kis emléket ez a ponty a merítőben. A csali. Sokkal bátrabban eszik ezt a pasztázott borit, mint enélkül. Furcsa. Na, horgászunk tovább.
Az etetőanyag bemutatása után a csalizást is szeretném részletesen bemutatni. A csali, ami a legjobban működik nekem ehhez a technikához, nem más, mint a Quattro Fluo Pop-up. Én a mai napon fokhagymás ízesítésben használtam, de hát amennyi ház, annyi szokás, lehet, hogy mással többi működik. Ebből került fel egy szem a horogra, pontosabban a csalitüskére. Így, ez egy pop-up csali, ám most ebben a helyzetben nem az a dolga, hogy elemelje a horgot a fenéktől, hanem az, hogy kikönnyítse a horgot és a csalitüskét. Nagyon fontos, hogy a vízben a csalinak süllyednie kell. Hiába könnyű, lebegő csaliról van szó, mindenképpen a horog súlyának le kell azt húznia a kosár alá, hiszen csak akkor hatékony ez a módszer. Ezt a csalit a mai nap folyamán kicsit felturbóztam. Erre nem más használtam, mint a Haldorado Superponty pasztát, Black Squid ízesítésben. Szépen lapítottam belőle egy ilyen palacsintát, majd ebbe belehelyeztem a boilit, és szépen rágyúrmáztam. Ez a nagy, ízes, csábító falat, ez minden közelben tartózkodó halnak elcsavarta a fejét. A kosárba a zöld afrikából tömtem. Fontos, hogy megpróbáljuk valamilyen szinten áramvonalsra képezni a gombócot, hogy egyenesen repüljön, de az biztos, hogy nem ezzel leszünk a pontosság világbajnokai. Íme a bevetésre váró végszerelék, ami a mai nap kiválóan teljesített. Ugye a felhősítő képességet még tovább növeljük. Bedobás előtt nyomok a gombócra egy kis Fluo Flavor aromát. Igen, Fluo Flavor aromát, nem Fluo essenciát. Ez csak annak a pumpás flakonja, ugyanis a Fluo essencia az kicsit nehéz. Az a fenéken történő horgászat az kiváló, viszont vízközti horgászathoz a Fluo Flavor hatékonyabbnak bizonyult. Nézzük meg, hogy fest ez a vízbe. Nagyon látványos, ahogy a becsapódás után az aroma robbanásszerűen széttered a vízben, ezzel is utat mutat a halaknak, a gombóc felé, amely jól látható, hogy még tartja magát a kosárban. Tehát nem az van, hogy azonnal szétoldódik, hanem tartja magát, és az aromát folyamatosan adagolja ki magából. A fél percig nem volt kapásom, bottal megrántottam a zsinort, amelynek hatására a kosárban a maradék etetőanyag is kiszabadult, ezáltal egy hatalmas felhőt képezett a vízben, és gyakorta ekkor úsztak fel a mélyből a pontyok, hogy bekebelezhessék a csalit. Ennyit volt a csali a vízben? 10 másodpercet? Pont eleget. Szép ponty. Ebben a meleg vízben utolsó pillanatig küzdenek ezek a pontyok. Az utolsó 4 kapás a szerelék beállása után 1 perccel bekövetkezett. Hihetetlen mennyiségű hal van már ott víz közt. Még mielőtt valaki ezt a módszert alkalmazza egy kis halsűrűségű, sekélyvízű pocsolyában, és nem fog vele halat, az ne engem szidjon. Fontos megemlíteni, hogy ez a módszer, ez kizárólag a mély, tiszta vízű, intenzíven telepített kavicsbányatavakon működik. Ilyeneket Dél-Pest környékén rengeteget lehet találni, úgyhogy ha egy füllet nyári napon arra ébrednek,
hogy szeretnének egy nagyon jót horgászni, nagyon jót szórakozni, akkor próbálják ki ezt a technikát, csak ajánlani tudom.